örülök, hogy ebbe a körbe lehetek ismét, mármint, hogy önök közül sokakat ismerek, van akiket több mint 20 éve, van akiket csak pár perce, van akik pedig már voltak ugye általam tartott előadáson. Stílussal képviselni, hát ez egy nagyon egyszerű fogalom, de nem olyan egyszerű neki, azt gondolom, megfelelni. Nagyon sok dolgot hallunk ma erről, hogy mi az, hogy stílus, mit jelent. Ezt már 1753-ban megfogalmazták, a stílus maga az ember. Számukban élő szociológus professzor, aki egy elég komoly felmérést végzett abban a kapcsolatban, hogy mennyire befenséget, akkor az azt jelenti, hogy oda soroltam őt, ahová a körmem alatt ír valamit. Tehát ezekre a dolgokra nagyon komolyan oda kell figyelni. Most ha az 55-öt meg a 38-at összeadjuk, akkor látjuk, hogy adom elő. Van tehát ez az itthoni kicsit, ezek inkább divat tévedések, tehát bejön valami a magyar köztudatban, mondjuk a platformos cipő, és akkor az addig ottől, aki nálunk sikeres, nem várjuk el feltétlenül, hogy jól is nézzen ki. Miközben sportban, színházművészetben, és az elegancia szótól lefagyott a zsűri, mert nem tudtunk elegetni ilyen példaképp nélküli a társadalmunk. Ugye hát az értelmiségünknek van egy... valamilyen fajta, amilyen első találkozás volt, akkor valamilyen érdemrendet